Sziasztok, pacsi mindenkinek, srácok, hello! Hát, igen, egy újabb videóval jelentkezem. Razor R. Hát, igen. Na szóval, nézzük is meg. Erről lenne szó, Clash of Clans. Kijött egy új frissítés, ami... Mindjárt megnézzük. Player Rules. Hát igen. De ezt nem mutatjuk. Ez hány pont hanyas? Egy pillanat. Ezek de lassú van ez. Többet nem tudtunk meg. Nem is ez a lényeg, haverok, hanem... Hát, hogy mi van benne? Mi meg tudjuk? Meg tudjuk. Szóval itt vagyunk. Mindjárt. Szóval itt vagyunk a Clash of Clans-ba. Clash of Clans-be. Amiben már hát le kellett tölteni. És visszautazunk. Így. Szóval így néz ki az átlagos. Megtámadtak, na mindegy. Egy újítás, amit itt láthattok. Itt. Hát. Pillanat. Ja igen. Erre a hajóra rá kell kattintani. És kiírja, hogy ingyen felépítés. Hát... Oké. Akkor mehetünk. Innen kihajózunk. És hát jöttünk hajóval. Nyargaltunk egyet nap. Üzői melegedett. Na szóval, az a lényeg, hogy csak egy építészünk lehet. Aki itt van. Érdekes. Szerintem úgy van, hogyha fejlesztjük, lesz még egy építész. Majd tudjuk. Szóval itt van az, hogy itt lehet katonát csinálni. Igen. Ez az Elixir Storm, ugye? Nem. Elixir Cutler. Nem vagyok jó angolba, mert németes vagyok. Minden elixir készítő és gold main. Ez megy. Ez egy rendes ágyú, egy szokványos ágyú. És egy... ez tábor. Meg... Hát ennek is más az alakja. Mindennek más szinte. Nem tudom, ez ilyen katona készítő. De, ja nem, ez katona fejlesztő. Úgyhogy itt lehet megvenni. Itt meg elkészíteni? Ja. Na szóval, azon, hogy Elena a klán. Vagy Tower ez Clock Tower. Na mindegy, na. Rájunk egyszer. Ez meg egy, milyen bánya, vagy mi a? Gaming. Jó, valami játékos szarság. És itt teljesen mások. Ilyen is van benne. Mindenféle. És igen, itt sziklás. Egy nagy sziklán vagyunk. Egy vazen nagy sziklán. Dínészke kijötő, az tök faja. Ja igen, és amit nem említettem, hogy ez se van. Na, akkor... Kezdjünk, és neki csak mivel kezdjük. Ezt fejleszteni, nem? Nem. Na, jó, bocsánatot kérek. Más lett a bolt. Ebbe így néz ki. Na, itt vannak az anyagok. Meg a gold is, meg az elixir is más lett. Teljesen más. A gold az így néz ki, az elixir meg... Elixir így néz ki, a gold így. És természetesen gyémánt meg így. Hát igen, sok választék nincsen. 1, 2, 3, 4. Ennyi az egész? Nem tudtam. Ja, és vannak itt újítások, hogy fák. Miért nekem fa? Célba lövő tábla sem nagyon kell. No ne. Ja nem, ez az izé. Hát ez sem nagyon kéne. Kell a fenének. Ez még valami járókő.
25 darabot lehet belőle. Nem tudom, ezt megnézem. Hát ez semmi. Na szóval járókő. Meg ez. Ja, de ez itt le van rakva nekünk. Egy pillanat. Nekünk ez itt le van rakva. Akkor ezen se kell izélni. Old one. Státum. Hát igen. 60 leveles. Ja, meg itt van ilyen. Ugyan szerintem... Nem. Majd meg kell csinálni a klán izéjét is. Tényleg vissza. Az Armin, ez meg valami. Tudom, valami fejlesztő zaság. Szóval tudjuk. Ah. Ebből meg kettőt. Fegyverek. Egy. Ezt lerakjuk. Azt a betyár, hallod? Hát ez hogy lehet már? Hát figyeled. Ez tök fogadj. Na szóval. Itt egy szokványos ágyú. Dupla ágyú. Ez a torcs, hogy mi ez? Tower. Hát ez egy érdekes. Ez teljesen. De és igen. Itt minden sokkal nagyobb. Nagyon érdekes. Hát a Hidden Tank. Ez is egy furcsaság. Ez speciál annyit csinál, hogy felemelkedik ez a része, hogy a felső kő felemelkedik, és aztán lecsap a földbe, aki körülötte van, az meg hát sebződik természetesen. Ez egy teljesen érdekes. Ja, ilyenünk van. Ilyet nem láttam még. Na ez itt nagyon klappol valahol. Hát, ez tök faják, ezek ilyen újak. Zsír. Itt a dupla mortál, vagy tripla mortál. Jó néz ki. Ez is jó néz ki. Rost. Na az igen, havercsóta, ez jó néz ki. Meg majd ez. Hát igen, meg még van úgy, hogy itt van az, hogy itt lehet támadni. Ez meg ez a szokványos, de én szerintem ilyen béta, hogy nagyon alap. Meg támad, igen, már támadtam egyet. Támadom még egyet. Na? Nem ahogy pont kiadják azt, hogy mit támadtatok meg. Hát mindegy. De miért adnák ki azt, hogy mit támadhatnék meg? Na mindegy. Így. Az egy gyerek se szarra, akkor így. Na, egy csere már is van. 2. 3, 4 és 5. Meg is lesz. Remélem. Európa csapatában vagyok, Razor R-rel, természetesen Razor R. És mi ez? Rudolf. A Beast. A kérdője. Igen, és itt a díj, ez balta. Itt a balta a díj. Meg természetesen amit kiadnak. Figyelj. Ok. Mi a picsa? Ez mi a franc volt itt? Ezt én nem értettem. Őszintén nem értettem. Valaki értette? Mert én nagyon nem. Vagy én vagyok a hülye, vagy ez... Na, oké. Amire ne bánkodjuk, a múlton ez van.
Addig is toljuk neki itt a 220-a. De azt megfigyeled azért, na arra való, amit letettem. Láttátok? Előtte, és visszahozta. Oké. Ez is jól néz ki. De miért nem kaptam egy csillagot se? Én ezt annyira nem értem. Vagy én vagyok hülye hozzá, nem tudom. De én ezt egyáltalán nem értem. Na és kb. Erre fog szólni egy... nem fog erre szólni semmi. Csak megmutattam. Ez... Most... Hogy? Hát... Wing bonus. Oké. Támadom még egy, hát itt nincs olyan, hogy izé. Ja, és azt szeretném mondani, hogy 15 percesek lesznek a videóim, szóval... Hát... Ó. Ezt nem is mondtad. Azért ezt ki lehet játszani. Meg is mutatom, hogy mindjárt mivel. Megfúrd. Vaze. Oda csaphatod neki, mint a 220. Engem nem észre, hogy ki. Down B. Oké, akkor már vágok valamit. És így kezd merengni, hogy mit kellett volna csinálni. Ezt megfogom, és ide valamit berakni. Csak én nem értem, hogy... Jó, erre az összeállít. Camp. Oké. Pura hosszú lesz. Jaj. Na végre. De nem érek el. Ide. Nem izgat. Szóval ez erről szól volna, hogy így néz ki. Hogy ilyen sötétes. Ezeket meg leszedem. Figyelted? Ez durva. Na ez rohadt kemény, ez jó. Valami új növény? Nincs. Hát daggó nincs. Fejleszünk? Fejleszünk máskor. Mert ezt akarom fejleszteni. Ezt a elektromosságot, azt meg nem érdemes fejleszteni. Na, nem érdemes sem volt. Hát... Jó. De ez nagyon állat. Ez olyan kemény volt az előbb, mint a kutyaszar télen. Hát ez... Nem jutok szóhoz. Ja, igen. Ó, baszki.
Sziasztok!